Barka. Petra után Halász Ildikó Barkával. Előtte lévő kutya Tüzel. Az enge második jumping futama elkezdődött, felkészült Márainé Simon Tünde Kiflivel és Löffler Anett Sílával. Pálya 90 méter és 25 másodperc a sprintidő. Kérek minden versenyzőt, hogy a bírójele után induljonak el. Zsenge, Maxiban második induló Márainé Simon Tünde Kiflivel, felkészül Löffler Anett Sírával. Petraék után Halász Ildikó Barkával.